Magyarország egyik legfontosabb vonzereje, 1000 éves kultúrája. A múltba visszapillantva ennek az örökségnek a megteremtésében kiemelkedő szerephez jutott az a bevándorló görög népcsoport, amelyet az utókor az úgynevezett első görög diaszpóraként ismer. ...2009 áprilisától több kiállításon került bemutatásra Magyarországon és Görögországban a régi görögök értékteremtése. Dr. Diószeg György vagyok, a Görög Kultúráért Alapítvány szakértője. 17 éve foglalkozom a magyarországi görögök rendkívül érdekes, értékteremtő, sokrétű jelenlétének történetével. Ahol most állunk, ez a Budai Vár, ez egy hihetetlen fontos helyszín a magyarországi görögök szempontjából. Egy kis büszkeségként elmondom, hogy nekem is vannak görög elődeim, és a török elleni harcokban 1686-tól kezdve az én görög ősöm, Emmanuel Papadimos itt harcolt, és ő is részt vett ebben az országmentő hatalmas csatában. A Budai Vár azért fontos igazából, mert 2009-ben egy csodálatos kiállítás nyílt meg a Budapesti Történeti Múzeumban Bodó Sándor igazgató úr nagy hatású segítségével. Egy rendkívül jelentős kiállítás volt, több hónapon keresztül látható volt, és rengetegen megnézték. Egy igazi élménydús és attraktív kiállításként rögzíthető ez. És egy kicsit, hogyha arra elnézünk a Margit-sziget irányába, akkor egy Árpád-kori történetet is meg lehet itt osztani azért a nézőkkel. Az Árpád-korban a Margit-szigeten élt Szent Margit, egy királylány, az édesapja 4. Béla volt, az édesanyja pedig Laszkaris Mária. Laszkaris Mária görög származású volt, és hogyha nagyon messze néznénk fel a Dunán, akkor a Visegrádi Fellegvárra is tekinthetnénk, ha ellátnánk oda. A Visegrádi Fellegvár a 13. században Laszkaris Mária ékszerei járából készült. Egy rendkívül fontos eredmény ez. 1453-ban, amikor a törökök elfoglalták Bizáncot, sok görög ortodox hagyta el szülőföldjét, és a 15. század végétől egyre növekvő számban jelentek meg a biztonságot jelentő és befogadó lelkületű magyar területeken is. Évszázados, nemzedékeken átívelő szorgalmas munkájuk révén a 16. század végére komoly kereskedelmi térnyerést értek el. Jelentőségüket jól mutatja, hogy még az erdélyi fejedelmi udvarnak is szállítottak. 1636-ban első Rákóczi György erdélyi fejedelem privilégiumban részesítette a görög kereskedőket, akik különösen a borkereskedelemben vívtak ki fontos szerepet. Ugyanebben az időben, ha valaki kereskedőről beszélt, az általában görög kereskedőt értett ez alatt. A kereskedők közti hivatalos nyelv a görög volt. Egyházi, képzőművészeti és irodalmi hagyatékuk lenyűgöző. Az itt élő görög közösség 35 egyházközséget alapított, és megteremtette saját oktatási rendszerét is. A magyarországi görög kereskedők 4%-os tisztes haszonnal kereskedtek. Ez volt a tisztes keresztény haszon. Megdöbbentő, ha mai világ hitelviszonyaira tekintünk.
És ez a 4%-os kereskedés azt jelentette a kompánia kereskedelmükben, hogy nagyon meggazdagodtak. De a gazdagodás nem öncél volt. A 17.-18. századi magyarországi görög kereskedők rendkívül sok adományt tettek, templomokat építettek, kápolnákat, iskolákat hoztak létre. Az első magyarországi görög alapítású egyház Tokajban jött létre. Az én görög ősöm, Papademos Kalis, a görögországi Szervia városából érkezett Tokajba. 1658-ban ott született meg a gyermeke. Ez a legrégebbi görög anyakönyv Magyarországon, és ez az én ősöm, Papademos Kalis fiának, Emánuelnek a megszületését igazolja. Επίσης, συνέγραψαν πάρα πολλά βιβλία. Nem csak a Magyarországon élő görögök, hanem a teljes görögség érdekeit figyelembe véve kezdett bele gyűjtő-fordító munkájába Zavirász György, aki a felvilágosodás korának kiemelkedő alakja volt, és fennmaradt könyvtára a mai napig értékes információkat nyújt a korabeli Európáról. Αρκετά χειρόγραφα του Ζαβίρα προκειμένου οι Έλληνες να μπορέσουν να διαφωτιστούν για το θέμα όλης της Ευρώπης. Έχουμε να παρουσιάσουμε σε όλες τις πόλεις το ελληνικό στοιχείο. Majd minden nagyobb magyarországi városban megtalálhatjuk a görög kereskedők emlékét, nyomát. De sajnos ezeknek az emlékeknek, sírhelyeknek az állapota már csak kora miatt is igen elhanyagolt, de Görögországnak jelenleg nem áll módjában támogatást nyújtani ezek megőrzésére, felújítására. Ami értékmentés történik, az általában a civil szervezetek, szerveződések eredménye. A 17. század végén és a 18. század elején a török hódoltság utáni újjáépítésben, újjáéledésben meghatározó szerephez jutottak. A legelső magyarországi görög alapítású egyházközség Tokajban létesült az 1650-es években, és 1921-ig állott fenn. A tokaji görög papadémos családnak 1658-tól rendelkezésre álló anyakönyvi kivonatai igazolják ezt a 17. század közepén már fennálló tokaji görög egyházközséget. Az igazi nagy térnyerést a görög kereskedők újításai váltották ki, melyek a 17. és 18. században az üzleti életterén igazi kasszasikert jelentettek magyarországi közösségeik számára. Hozzájuk fűződik a hitel és a váltó bevezetése is, és az, hogy saját pecsétet használtak. Külön érdekesség, hogy 4%-os tisztes üzleti haszonnal kereskedtek, mivel keresztény hitük az ennél magasabb hasznot uzsorakereskedelemnek tekintette. De mit is jelentett akkoriban görög kereskedőnek lenni? Surányi Miklós igen érzékletesen írt erről a görög kereskedelmi létformáról. Különösen nagyszerű emberek voltak a görögök. Nem valami szolíd kereskedők, de fáradhatatlan és nagyra törő nép. Kicsinyben kezdték el az adásvevést, lóháton és nyikorgó szekéren járták be az úttalan utakat, süttették magukat a perzselő nappal, dideregtek a csikorgó szélben, spekuláltak, törték az eszüket, megtanulták az új hazanyelvét, családot alapítottak és meggyökeredzettek. Hitéletük is fontos részét képezte a mindennapjaiknak. Közösségeikben a görög nyelv és az ortodox vallás jelentette a nemzedékek közötti kapcsolatot. A görög családok idővel társadalmilag is magasabb szintre emelkedtek. Sokan, mint például a Szina, Nákó, Gyika, Grabowski, Dera, Haris, Dumcsa, Papadémos családok vagyonnal és tekintéllyel járó nemesi címet is szereztek. Számos városban éltek és dolgoztak görögök, akik jelentős közösségeket alkottak többek között Pesten, Kecskeméten, Gyöngyösön, Tokajban, Győrött, Miskolcon, Szentendrén és Vácott. Jelentős görög jelenlét tapasztalható abban az időben Vácott is, ahol Magyarország úttörő homeopata orvosa Argenti Döme élt. A görög Szina család eredeti neve Szinasz volt. Az 1700-as évek végén Moszkopolisz városából érkeztek Magyarországra. Báró Szina György támogatta gróf Széchenyi Istvánnak a Duna-Tisza csatornára, a gőzhajózás megindítására vonatkozó elképzeléseit, s kiemelkedő szerepe volt abban, hogy megteremtette a modern magyar nemzeti létet jelképező Lánchíd felépítésének pénzügyi feltételeit.
Báró Szina Simon 1856-ban atyja György halálakor a Habsburg Birodalom egyik leggazdagabb főúra lett. Öröksége mintegy 80 milliónyi forint vagyont jelentett. A gödöllői egykori Grassalkovich uradalom 1850 és 1864 között a Szina család tulajdonában állt. Báró Szina Simon nagylelkűen támogatta választott hazája Magyarország kulturális intézményeit. Felkarolta a Nemzeti Színház, a Képzőművészeti Főiskola és a Nemzeti Múzeum ügyét. A legfontosabb és a legnagyobb összegű támogatást azonban hazánkban a Magyar Tudományos Akadémia javára nyújtotta. És a nemzet hálája nem is maradt el. Több görög akadémikussá is lett a Magyar Tudományos Akadémián. Pompéri János, az egyik legközkedveltebb 19. századi magyar újságíró, történész, egyébként jogász volt, miskolci születésű görög volt. Tomori Atanáz, a nagy adományozó, akinek révén sok helyen épültek szobrok, több adományt tett az akadémia céljaira. És hát a Sina család tagja is ugye akadémikus lett, de másokat is említhetnék. Szantusz Jánost, akinek a görög őse még a 15. században érkezett Magyarországra. A Tudományos Akadémia egy ideig a Nákóházban működött, ami a Lánchíd egyenes folytatásaként ott látható szemközt ma a Gresham palota, ugye a Gresham szálló, ennek az elődje egy Nákóház volt, ott működött az akadémia egy ideig, amíg föl nem épült a székház. Ráadásul egy rendkívül izgalmas és élénk szellemi együttműködést jelentett a görögség ebben az időben, tudományos szinten is megjelent, tehát nem csak kereskedőként, hanem tudományos szereplőként is. A magyar festészet 19. századi történetében a görögség több szempontból is fontos szerepet játszik. A görög családokból származó alkotók mellett maga a modern görögség mint téma ekkor jelenik meg a festészetben. Η Ελληνική Ορθόδοξος Κοινότητα της Βουδαπέστης ιδρύθηκε πριν 2 χρόνια. A budapesti görög egyházközség 2 évvel ezelőtt alakult újjá, azzal a céllal, hogy újra megkezdje működését, melyet 1951-ben a kommunista rezsim megszüntetett. Amint az egyházközség realapítását a magyar kormány elismerte, elkezdtük a görög egyházközség vagyonának bírósági úton való rendezését. Így született az az ötlet, hogy hozzunk létre egy olyan kiállítást, amelyben bemutatjuk a magyarországi görögség nagyszerűségét, nagyságát, különös tekintettel a 17-18-19. századra. Felkerestük a Budapesti Történeti Múzeum igazgatóját, Bodó Sándort, aki meghallgatott bennünket, majd Bartolomeosz úr, az ökumenikus pátriárka, valamint a nagytiszteletű Mihail, Ausztria, Magyarország és Közép-Európa exarchájának védnöksége alatt álló egyházközség vezetője, egyetértve a ciprusi görög-magyar baráti társaság képviselőivel úgy döntöttünk, hogy megtesszük az első lépéseket a kiállítás megszervezéséhez. Első lépésben meglátogattuk Kecskemét, Debrecen, Tokaj, Szeged városát, ahol a görög kereskedők éltek és alkottak. Rendkívül sok kiállítandó tárgyat találtunk. A kiállítás fő támogatója a bécsi görög metropolita Mihail volt, aki az egyház tulajdonában lévő emléktárgyakat bocsátott a kiállítás rendelkezésére, többek közt Sinától, Karavangeliszt-től, illetve sok-sok ikont az egyház saját gyűjteményéből. Olyan 1700-as, 1800-as évekből származó ikonokat, amelyek az akkori magyarországi görög templomokban voltak kihelyezve. Ma csak 4 templom tartozik a konstantinápolyi exarchátushoz. Szintén sok tárgyat kaptunk magángyűjteményekből, akiknek szeretnénk ezúton is megköszönni a segítségüket, felajánlásukat. A 17., 18., 19. századi Magyarország görögsége hihetetlen nagy kulturális és gazdasági fejlettséggel bírt. Így ezzel egyidejűleg a kiállításnak köszönhetően sok görög festő munkája jelenhetett meg a magyar közönség előtt először gazdag gyűjtemény formájában.
Szintén Magyarországon működött a híres kereskedő család, a Sina család, amely Görögországban és Magyarországon egyaránt segítette egyrészt az athéni és budapesti akadémia létrejöttét, a Lánchíd építését, valamint anyagilag is támogatta az athéni mitropoli, bazilika és az athéni planetárium csillagvizsgáló építését. Itt említeném meg Teleki Pált is, aki félig görög származású volt, hiszen édesanyja, Muráti Irén, Kozáni városából elszármazott görög család lánya volt. A fia, Pál, Magyarország miniszterelnöke lett. Ezeket a tárgyakat, emlékeket szerettük volna bemutatni, mivel a magyar közönség számára már feledésbe merültek, illetve eltűntek a köztudatból. A görög kereskedők számára az ortodox vallás megtartó erőt jelentett. Számukra egy-egy gyülekezet, parókia, talpalatnyi szülőföldet szimbolizált. A 18. század végére a görögség száma annyira megnőtt, hogy több helyen szükségessé vált saját templom építése. A legtöbb görög alapítású templom a görögországi Kozanimban született, görög származású Dionysios Papayannusis budai ortodox püspök idejében 1790 és 1828 között épült. A legfontosabb templomok Pesten, Vácott, Karcagon, Kecskeméten, Tokajban, Gyöngyösön épültek. Összesen 35 görög egyházközség jött létre ez idő alatt. A pesti görögök 179 családfője már 1788-ban önálló hitközség iránti igényük okán folyamodványt írt a helytartó tanácsnak, hogy saját templomot építhessenek. Árgéri Demeter gazdag görög borkereskedő 1789. augusztus 29-én egy árverésen vette meg az ehhez szükséges telket. Az építkezés mintegy 10 évig tartott, a harangokat 1798. júniusában húzták fel a toronyba. A felszentelésre 1801-ben került sor. A Petőfi téri templom ikonosztázán olyan nyugati előképpel rendelkező kompozíciók jelennek meg, amelyek nem voltak jellemzőek a magyarországi görögség ikonjaira. Az ikonosztáz legfelső részén kötelezően a megfeszített Krisztust találjuk, a feszület két oldalán Szűz Máriával és Szent János apostollal. Az egyházi előírások, megkötöttségek ellenére is az ikonosztáz készítője rendelkezett némi művészi szabadsággal, de az egész képfalnak alkalmazkodnia kellett magához az épülethez. Az egyházközségnek csak az alapítók leszármazottjai lehettek tagjai. A legfontosabb egyház Tokajban a 17. században létesült, a 18. században egy gyönyörű templomot építettek, ma is megvan. De az igazi nagy kuriózum az, amit mögöttem látunk. A Petőfi téri görög templomról beszélek. A 18. század végén kezdődött építkezése, egy csodálatos ikonosztáz található benne, számos pesti görög tett hozzá adományt, a legjelentősebbek. De a templom nem pusztán a hitőrzés színhere volt, hanem az iskoláztatásé, az oktatásé, a közösségi életé, és még egy nagyon fontosé, a görög szabadságharc támogatása, és itt a templomban kezdődött. Az akkori budai görög püspök, Dionysios Papayannusis, ő Kozani városában született Görögországban, támogatta a görög szabadságharcot. Származása okán egyértelmű volt. És megengedte, hogy a görögök itt Pesten, a kápolnában, a templomban pénzt gyűjtsenek a görög szabadságharc számára. És a pesti görög iskola igazgatója, egy Bekella Miklós, Nikolaos Bikelász volt, aki ezt az egész támogatási rendszert szervezte. Bekella Miklós személyisége azért jelentős, mert az ő emlékét egy emléktábla is őrzi bent a templomban. Tudták a hívek, hogy ő volt az egyik legjelentősebb vezetőjük. És hát a család azért is jelentős, mert a Bekella Vikelász család egyik rokona, Demetrios Vikelász volt az, aki 1896-ban Kuberten báróval együtt az olimpiát megszervezte Athénben, az első újkori olimpiát. A pesti görög iskola jelentősége felbecsülhetetlen. A görög ifek identitását őrizte, de a görögök úgy őrizték az identitásukat, hogy egyszerre váltak magyar hazafivá is. Görög szívűek és magyar szívűek egyszerre voltak. A magyarországi görög kereskedők úgy működtek, hogy tudták, hogy a hely, ahol élünk, az a világ közepe. És úgy cselekedtek itt Pesten, Magyarországon, mintha a világ közelepe lenne, és számtalan értékes eredményt hoztak ezzel létre.
Sok göröggel találkozhatunk 1848-ban, akik a magyar szabadságharcban a magyarok oldalán harcoltak a Habsburgok ellen. Egy új adalék az 1821-es görög forradalomhoz, hogy itt Magyarországon fogták el Metternich emberei Ioannis Karadziast, akit végül Rigas Fereosszal együtt végeztek ki Belgrádban. Rigas Fereosz a görög forradalom kiemelkedő vezéralakja volt. Ioannis Karadziast Rigas Fereosz kémjeként dolgozott itt, és információkat gyűjtött az osztrák titkosrendőrség működéséről. Először tudjuk bizonyítani az egyházközség dokumentumai között fellelhető adatok alapján, hogy sekrestyésként dolgozott a templomban. Ezzel egy időben a magyarok azzal vádolták a görögöket, hogy a liturgiáikat csak görög nyelven tartották. Ezen probléma feloldására Steriádi Teodor megjelentette 1802-ben magyarul is a görög liturgia szövegét. Kutatásainkkal egyidejűleg feltártuk és felújítottuk a Fiumei úti temetőben található 18.-19. századból származó 18 görög arisztokrata család síremlékét, ma már mindenki számára elérhető és látogatható ez a magyarországi görög emlékhely. Lakatarisz Demeter Bécsben született, és a reformkori Pest-Buda sokszínű etnikai milliójének volt jellegzetes figurája. Említésre érdemes alkotása az 1821. évi görög felkelés megindításában fontos történelmi szerepet vállaló Ypsilanti Sándor szabadsághős arcképe. Ez a herceg egyetlen hitelesnek mondható képe. A pesti görögök nem csak hogy figyelemmel követték a szabadságharc eseményeit, de támogatták is azt. Részt vettek Ypsilanti Sándornak a Duna-menti fejedelemségekben tevékenykedő mozgalmában. Lasszanis György, Takiadzis Miklós pesti görög kereskedő sógora Ypsilanti legszűkebb köréhez tartozott. 1821-ben sok sebesült érkezett a Szent Sereg soraiból Pestre és Erdélybe, akiknek a helyi magyarok és görögök minden lehetséges segítséget megadtak. A reformkor idején 1821-ben indult meg a görög szabadságharc. Az első csatát elvesztették a görögök, sokan Erdélybe menekültek Ypsilanti Sándor herceg vezetésével, és Széchenyi gróf éppen akkor ott tartózkodik Erdélyben. Lóvásárlás ügyben, Veselényivel akkor alakul a kapcsolata. És látja a görög menekültek tízezreit. Látja azt a magyar szeretetet, amivel fogadták a görögöket. És innentől kezdve a reformkorban egy olyan görög-magyar szeretet jelenik meg, a szabadság szerető népek egymás iránt érzett lelkülete, olyan, mint a lengyel-magyar kapcsolat, olyan a magyar-görög is. A szabadság szerető népek együttműködése, amiben Széchenyi nagy esélyt, lehetőséget lát, és egyben átérzi a görögök tragikumát. És hogy milyen volt a magyar közvélemény? Támogatta a görögök szabadságharcát. Gondoljunk csak bele, nem független országról beszélünk 1820-as években, hanem egy Habsburgok által félig meddig leigázott országról beszélünk. És 1824-ben gróf Festetics László föláll a Magyar Országgyűlésben, és azt mondja, a magyar közvélemény támogatja Görögország függetlenségét. Óriási jelentőségű. A korabeli francia nyelvű görög újság, a Chronik Hellenik le is adja a korabeli számában. Egy nagyon fontos mozzanat. Azt kell mondjam, hogy innentől kezdve a reformkorban ez a magyar részvét a görög szabadságharc iránt rendkívül erős volt. Többen el is mentek Görögországba magyarok, és ott a csatákban életüket áldozták a görög szabadságharcért. Hogy milyen jelentősége volt ennek még 100 évvel később is. Athénben az 1930-as években emlékművet állítottak a görög szabadságharcban harcoló magyarok részére. A vállalkozó szellemű és a kockázattól sem visszariadó görögség, a Szina, Haris, Dumba, Takiadzis, Takácsi, Lika és a tokai Papadémos Szervicki családok ekkoriban vagyonukat földbirtokba, ingatlanokba, kereskedelmi fejlesztésekbe fektették, így a reformkori fellendülés egyik jelentős mecénásaivá váltak. Kutatásom középpontja a görög-magyar nemzetbarátság. Egyáltalán úgy gondolom, hogy az egységes Európában a nemzetek közötti barátság színeit kell megmutatni. Ennek egy tökéletes példáit láthatjuk innen a Lánchídban. A Lánchídon két nagyon fontos nemesi család címere látható. Az egyik gróf Széchenyi István,
a másik pedig a Sina család címere. Jól jelképezi ez a híd a létrejötte a magyar-görög kapcsolatrendszert a 19. században. Egy olyan hihetetlen együttműködést valósult meg a nagytőkés báró Sina család és a gróf Széchenyi család között, ami máig ható jelképe a görög és a magyar nemzetbarátságnak. A Lánchíd önmagában egy hatalmas nemzeti projekt volt az 1830-as, 40-es években, és gróf Széchenyi István, amikor ezt megálmodta ezt a hidat, rögtön tudta, hogy ez nem fog egyedül menni, társakat kell keresni, mindig csapatban kell működni. Egy osztály is egy csapat, egy közösség is egy csapat. A görögök mindig csapatban működtek, ők kompániának hívták a csapatot, kereskedő társaságnak. Amikor a pesti görög kereskedő társaságról beszélünk, akkor valójában egy egyházi formában működtek, és ezek a görög kereskedők Sina báróval együtt mintegy tucatnyian vettek részt a Lánchíd megépítésében. És nem pusztán pénzkérdést jelentett ez adományt, hanem valójában, hogy úgy mondjam, olajozni kellett a folyamatokat Bécsben, és ebben Sina nagyon ügyes volt és attraktív. 12-13 olyan görög kereskedő volt, aki Sina mellett, mint egy görög piramis, segített a Széchenyi projekt megvalósulásában. Széchenyi nagyon bízott ezekben az emberekben. Több görög kereskedőt megemlít a naplójában, és büszke erre az együttműködésre, tudja, hogy eredményes lesz, és így is lett máig ható élmény. A görög családok közül néhányat felsorolnék: a Derra család, Derra Atanáz, a Hídegyesület igazgatója, Bozda Naum, a Bozda család nagyon híres volt ebben a korban, a Takiádziszok, más néven magyarul Takácsi család, ők Kozaniból jöttek, egy nagyon érdekes família, egy igazi, nagyon erős kereskedő család Görögországban, ma utca van róluk elnevezve Kozaniban. A Takiádziszok is részt vettek ennek a hídnak a megépítésében. De nem csak adományokat tettek a magyar haza fejlődése érdekében. 1848-49-ben a magyarországi görög vagyonos családok sarjai közül mintegy 60 tiszt vett részt a magyar honvédseregben a magyar szabadság küzdelméért. 1849 után szinte mindannyian több év várfogságra ítéltettek. Ezen időszak alatt Pest polgármestere egy szintén görög származású férfi, Konstantinos Terzis volt. Egy bihardiószegi görög kereskedő család sarja, Kispál honvédtábornok, egyike lett a magyar szabadságharc 30 magyar honvédtábornokának. Századosból tábornokká való rangemelkedését kizárólag rátermettségének, katonai hősiességének és hadvezetői képességének köszönhette. A 19. század második felében kialakuló magyar polgárosodásban értékteremtő módon vettek részt, bár ekkoriban a gazdasági erejük már éppen csökkenőben volt. A természetes beolvadási folyamat következtében a 20. század első harmadára a görögök szinte teljesen elmagyarosodtak. Az ortodox hívők létszáma csökkent, de ekkor is őrizték görög elődeik emlékét. A Mannó család egy jelentős bankárcsalád volt a 19. század Pestjén. Király utca 57-ben ma is látható egyébként az ő házuk. Leszármazottai közül ma is jobban vagyunk néhánnyal. A Lánchídban megtestesült az az erő, amit a szellem és a tőke együttes erejének mondunk. Milyen furcsa, hogy ma nem erre gondolunk, amikor a mai világunkat látjuk. Valami ilyen módon kéne. De hogy lássuk is, hogy miért vettek részt a görögök ebben az együttműködésben. Mi volt az alapja? Miért jártak ehhez hozzá? Miért akarták ezt megvalósítani? Ezt a minőséget a görög kereskedőknek sokszor nem szokták kimondani. Pedig azért fontos ez, mert jó látni azt, amikor a tőke és a szellem együtt mozog egy nemzet haladásáért. Ugye Kölcsey Ferenc szavaival élve haza és haladás. Ennek a szellemében jártak el a Magyarország görögök. Olyan magyar szívűséget tanúsítottak a reformkorban a magyar haza fejlődése iránt, ami példaértékű. És hát a Sina család kapcsán mondanám, hogy Athénben is támogatták a Görög-Athéni Akadémia létrejöttét. Egy rendkívül jelentős családról van szó, aki nem csak önmaga, hanem a görög kereskedők tucatjait egybefogva segítette a magyar nemzeti projekteket. Μπορούμε να πούμε πως οι Έλληνες δεν ήσαν μόνο έμποροι. A Magyarországon élő görögök nem csak kereskedőként szolgálták Magyarország kultúráját, hanem más módon is hozzájárultak az egyetemes kultúra terjesztéséhez. Például Sina Mária tiszteletére adott koncertet Johann Strauss. A mitropolita felajánlása között találhatjuk még többek között a híres mecénás Dumba Nikolaos tiszteletére írt Johann Strauss keringőjének partitúráját is. Για τον Ντούμπα, ο Στράους, για τη μεγάλη προσφορά του προς
την μουσική. Trianon rettenetes diktátuma után a régi magyarországi görög családok, az Agorasztó, Duma, Ciccó, Szakellári fontos gazdaságépítő szerepet vállaltak a Magyarország és Görögország közötti diplomáciai, kulturális, kereskedelmi és gazdasági kapcsolatok megteremtésében. A Petőfi téri pesti görög egyházközség 1931-ben felvette a budapesti görög alapítású Magyar Ortodox Egyházközség elnevezést. Az utolsó görög papot, Vazdekis Ioannis lelkészt az orosz hatóságok 1946-ban távolították el Pestről. A régi magyarországi görögök értékteremtő és közéleti tevékenysége, adományozók kedve és vitézi hajlandósága, hazafias kiállása méltó a megemlékezésre, különös tekintettel arra, hogy ragaszkodtak görög ortodox közösségükhöz, és ezzel együtt minden ténykedésük a magyar hazaüdvét szolgálta. A rendszerváltozás után felmerült az igény az egyházközség reaktiválására, amelyet végül egy 2007-es bírósági határozat szentesített. 1995-ben alapították meg a magyarországi exarchátust a következő elnevezéssel: Konstantinápolyi Egyetemes Patriarchátus Magyarországi Ortodox Exarchátusa, amelynek közvetlen főhatósága az ausztriai metropolita Mihail. Amikor így a panorámával körbetekintünk a budai várból, és látjuk például a parlamentet, akkor egy képviselőt érdemes felemlegetni a régi Magyarország görögök közül, Lika Dömét, aki egy rendkívül szimpatikus személyiség volt a testvéreivel együtt, Lika Emillel, Lika Miklóssal. Lika Döme 1880-tól kezdve országgyűlési képviselő volt a parlamentben, hazafi, igaz magyar ember, aki úgy őrizte Görögországgal a kapcsolatot, hogy amikor bekövetkezett az a rettenetes kataklizma, amit Trianon-szindrómának nevezünk, akkor a magyarországi görögök, az a 30 ember, aki itt élt már Pesten, ilyen kevesen voltak. Mindent megtettek, hogy Magyarország és Görögország kapcsolatrendszere kereskedelmi, gazdasági szinten megerősödjék, hogy Magyarország kijusson a kátyúból. Görög rokonaikkal, görög állami kapcsolataik révén a pesti görögök a 20-as, 30-as években megteremtették a modern, az új Magyarország alapjait ezzel a kereskedelmük révén. Mindkét állam kitüntette őket. Duma Cikló Miklós, Szacellári György, Agorasztó Tivadar, Mannó Miltiades, Mannó Leonidas rengeteget tettek ebben a korban a magyarságért, a hazafiság jegyében. 2009 áprilisától több kiállításon került bemutatásra Magyarországon és Görögországban a régi görögök értékteremtése. A kiállítás, melyet megtekintenek, betekintést nyújt a görögök jelenlétére Magyarországon. A kiállítás olyan nagy sikerrel bírt, hogy Kozáni megye előjárója, Zákis úr kérte, hogy a kiállítás tárgyait mutassuk be Görögországban, Kozáni városában is. És valóban, a Kozániban bemutatott kiállítás nagy érdeklődéssel bírt a görögországi makedón népesség körében, hiszen a Magyarországon élő görögök jelentős része Makedóniának erről a területéről származott. A nagy sikerű kiállítás folytatódott Nyíregyházán, Tesszalonikiben, Pátraszban és Athénben. Bárhol is járt a kiállítás, nagy sikere volt, mert érdekes, történelmi adalékot hordoz a görögök jelenlétéről a 17., 18., 19. században. Για την παρουσία των Ελλήνων στο 17ο και το 19ο αιώνα στην Ουγγαρία. Στα Αιγαίνια. A kiállítás megnyitóján ősbemutatóként Szeikilosz sírfeliratának megzenésített szövege Németh Pál feldolgozásában került bemutatásra. Lakis Lavcis buzuki művész, Klio Mitilineu énekművész és a Savaria Barokki Orchestra nagy sikere annak is köszönhető, hogy a modern görög szimbólum, a buzuki és a barokk zene érdekes fúziót alkotott.